A mai nap befejeződött az MB2 középcsoportnak az alapszakasza a lányoknál, és hát a közgáz csapata első helyen zárta az alapszakaszt. Mikor reménykedtem benne, hogy ez meg lesz, de aztán végül is sokkal magabiztosabban, mint arra számítottam. Úgy megyünk be a rájátszásba, hogy itt már éremért fogunk játszani. Én nagyon remélem, hogy a csapat fel tud nőni a feladathoz, és akkor hosszú évek után most már lesz egy érmünk is az MB2-ben. Talán. Nyilván ehhez jól kell játszani. Ami nekem a leginkább tetszik, az az, hogy a csapat egyre stabilabban hozza azt az alapjátékot, ami kell azért a győzelmekhez. Ami a korábbi években problémás volt, ma már kevésbé, az itt elsősorban a nyitásfogadásra gondolok, támadás befejezésünk is most már hatékonyabb. Én úgy gondolom, hogy a bajnokság befejezése biztos vagyok benne, jól fog sikerülni. Van egy-két új játékosunk, de igazából ők pillanatok alatt beilleszkedtek ide a csapatba, a fazonját még jobban meghatározzák a közgáznak. Az a legszebb azért mégiscsak vezetőedzőként mondanom, hogy rengeteg olyan játékosunk van, aki saját nevelés, itt nevelkedtek a mi csapatunkban, és ez